Fiatalember otthagyta a kutatóintézetet és újságírásra adta a fejét, szögezte nekem a kérdést. Aztán felolcsudásomra sem várva adott egyféle elevenbe vágó választ. Tisztességes mesterségről lemondani bűn. Kis János szókimondó monológia évekig visszhangzott bennem. Ez már csak azért sem csoda, mert ő volt az első szerkesztőm. Ma, miután novelláit, naplóit és regényeit rendre elolvastam, már pontosan tudom, hogy az, amit ő akkor megérzett, a bennem zajló vívódást, egészen kivételes drámaérzéke és empátiája tette lehetővé. Szobrainak és kisplasztikáinak világát is ebből a perspektívából fürkészem és értelmezem. Egyszer gyermekkorában is formázott agyagot, egy Krisztus fejet, de sem ő, sem a szülei nem tulajdonítottak ennek különösebb jelentőséget. Aztán iskolai évek jöttek, a villamosipari középiskola, a pedagógiai főiskola matematika-fizika szaka, később pedig a tanári állás Torda Szent Lászlón. Itt kezdhette el tüzetesebben megfigyelni a falu embereit, írásai javának későbbi hőseit. Aztán lett elismert újságíró, sikeres író és tudásával tekintélyt parancsoló szerkesztő, de az agyaghoz csak a nyugdíjazását követően tért vissza. Már a Szabadság nyugalmazott olvasószerkesztője volt, amikor irodatársak lettünk, hogy aztán egy szép napon megajándékozzon egy kis plasztikájával, a Gondolkodóval. Akkor figyeltem fel először szobrászkodására, amelyet puszta idő és kedvtelésnek tekintett. Évek teltek el ismét, és az otthonában a terakották szüntelenül sokasodtak, miközben a faszobrok is egyre több helyet szorítottak maguknak. Úgyhogy ma, amikor Kis János alkotásait a széles közönségnek bemutathatom, kétszeresen örvendek. Egyfelől termékeny írót ismerhetünk meg képzőművészként is, másfelől pedig téma és formaérzékeny alkotót is ünnepelhetünk. Kis János faszobrainak és terakottáinak a világa semmiben sem különbözik attól, amelyet irodalmi alkotásaiban ábrázol. A dráma foglalkoztatja ezúttal is, elérhetetlen isteneké és földhöz ragadt embereké egyaránt. Faisteneket és agyagembereket állít elénk, és általuk szögezi nekünk a cseppet sem kellemes kérdéseit. Van-e erkölcsi mércéd? Használod-e? Képes vagy együtt érezni az elesettel? Nyugodt a lelkiismereted? Feszültség, dráma, de itt-ott egy kis humor is azért, néhol a groteszk árnyékában, ez látható a szobrain. Egyetemes nyelvezettel kifejezve, akárcsak az írásaiban, hiszen témái a legegyetemesebbek. A születés, az élet, a szerelem és a halál.